Na, Hello! hello, itt egy újabb videó, hogy most Patrika akarta. Megint megcsináljuk ezt a bum-bum-bum. Na, most csinálj te esetben. Bum, bum. Hm? Kis! Megvan! Így. Bum. Bum. Kész. Na gyere! Na. Csak ott. Ja. Most én. He? Te vagy. Amúgy ez jobb, mint a tegnap. Talán. Ez jobb. Jó. Üdv. Jó. Bum! Na. Bum. Jó. Most te vagy, nem? Szerintem írsz. Jó. Ez. Jó. Most te vagy. Jó. Álljunk bennük közel mellett, máskóba. Jó. Nem látszik, nem? De erre nem ideges sétálja 100 méterre. Na, te vagy. Mindig azt teszed, ami nem jó. Na, jó. Írsz még. Jó. Ma te se tudod. Elfelejtetted. Elfelejtette. Bum! Hát persze. Most jutott eszembe! Dehogy jutott. Akkor együk meg. Elfelejtetted. Na, egyél még lássuk, de hát ha eltalálod. Bum. Na, mindjárt megeszem. Nem tudom, még a bum volt úgyse. Egyél még. Válasszál egyet, hát ha. De így is úgyis én nyerek. Na jó van. Akkor vegyél még egyet. Aha, felejtettem. Jó. Amúgy meglátjuk majd a videón, hogy melyik a bum-bum. Utána megtudjuk, hogy ki nyert a végén. Na jó. Én megeszem ezt. És talán van a bum. Na jó.